Te leszel a bokszsák, s mi ketten téged ütünk. Mi? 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 Csak itt a bokszsák nem tűnt vissza, mi? A filmben nem ütött vissza. Kettőt ad. Akkor nem jó, már nagyot üt. Nem Abba biztos le. adjuk elé, hanem a katonást. Ó, Putyinékot addig néztem, a katonának a könyökám mélyülnek. Nézd meg a Minimoxot, te is, ne a hívek. Ott is már bucimaci a barlangból futnak ki a puskák, támadják a nyulat. Nézed a magyar népmesét. Erőszak. Mindegy. Népmesét. Hé, Mi van? adjuk elé, mikor én vizsgálom. Jó, akkor most te leszel a rendőr, És én vizsgálom. így Jó, van. én nem leszek rendőr. Hát miért nem leszel Már rendőr? nem leszek rendőr. Hát most 5 percre tudsz rendőr lenni, Táli. És a 10-re, se 5-re nem leszek rendőr. Ja igen, te leszel a rendőr. Nem leszek. Miért nem leszel? Már nem. De miért? Azért, mert nem tudok románus, nem is szeretem őket, az. Mi szeretnél? Akkor legyél te. Tényleg, legyél te. Nem leszek én rendőr. Ne hülyéskedjetek, ember. De miért nem leszel, te miért legyek én a Én rendőr? nem leszek rendőr. De miért legyek Én én? nem a jó. Legyél rendőr, adok 5 lányt, na legyél rendőr. Legyél most te a rendőr. Hát ide hatnálni, az a spontan kövér mindig. 10 lányt. Nem leszek én rendőr. De miért nem leszel ember? 5 percre tudsz rendőr lenni, hát nem zavaríts. Na elmondom én miért nem leszek. Elmondom. Aha, videót csinálunk, hallod, ha cükkel, brükkel kell lenni. Én vagyok. Ha politikai ellenzék kell lenni, én vagyok. Így van. Ha polic kell lenni, én vagyok. Minden rabló, én vagyok, többet nem leszek. Ti zsebradugott kézzel adjátok két széket, és ennyi az egész, azt hisztek viccesek vagy. Érdeklődtem meg, hogy hívja? Hogy hívja? Tényleg. Azért. Az jó ötlet, hé. Az Van jó. itt a sapka. Van. Hallod-e? Téged. Hogy hívnak? Nézzé. Prézli Levente. Ne. Nem. Azt a nevet, amelyik a bulletinban van. Annak ide semmi köze, Dehogy nem. Ide van közel. Jó hangos. Mondjad szépen. Hallgass meg. Posztolik Adrián. Ki legyen a rendőr. Engem is van, ki sem tudja mondani. De hallod, a magyar útlevében az Adrián ez adtával. Igen, de a posztolika csebetűvel van így. Na jó leszek én akkor a rákő. Na, akkor... Te tudsz-e románul? Mi? Mert kell fordítós, én nem tudok. Nem tud semmit román. Das, nus, kavare. Csetrejében még annyi elment, de... Jó, akkor én leszek neked a fordító. Jó. De te tudsz? Én annyit igen, mennyit neked kell fordítani. Most vagy tudsz, vagy nem tudsz. Tudsz. Ide beszereljük, ne látod a kocsit neked. Ha, Ilyen fapados lesz-e? fapados lesz most az. Tessék, itt a kocsi, jobb kormányos vagy bal kormányossal akarsz vizsgázni. Hát én kombánya, hogyha lát, hogy... Úgy nem trollibusszal. Tavaly megcsináltam azt az... Megcsináltad. Akkor tessék. Jó van így kombánya. Jó, nőjál magam kombány. Közöpenő. Jól a hölzét az inneken. Közben a kézdine alidgatott. Igen, és kapsz 2 pofot, s mész haza. De kettőből egy fizet, hallod? Inkább pofos 50 láján menjek haza. Üdülásában. Tegnap délután és olyan lila faján volt. Sokat alidgat. Na, halljatok, én ide lemegyek a garázsba, és jövök fél és jelenetben, mint a filmekben kezdjük, érted? Jó, de nem ment a garázsba, már tiszta széna lesz a izé. Rendőri. Az ilyen színházi kijelentés, látszik, bodegába jártok, ide, ne ossatok, ne. Na Hát jó, a ügyes fejű. Hova halljak még meg? itt menjél. Hova halljak ide, halljak meg? Hát, De neki mélyétek belé magatokon. jó. Na szöktös, van az ing rajtad, van mit szöktös? Mehetek? Na neki, na olyan, kidástál, az ide. Na, ide már többtösi. Láttuk. Hát stöpjön engem. Hát mi? Szintikas vízvattatős sapkád van, lefolyik. Jöjjel! Tokány tesznek, Hogy végig igen, tegyenek látszik, ember. hogy azt tesznek, mint Ah. érdeklőd. Rendőrünk felkerült ma, minden érdekli. Halljak, mert nem így mennek. De miért mész le? Azért, Hova mert mész? A policok nem így mennek, Ajni. Mehet? Jöjjel! Jó. Tényleg így mennek, hé?
Múlt héten pont így írt, hallod, de még csamcsogos azért lejjön bakal. Mondom, az egy ázrás. Van egy olyan? Nincs. 2000. Buongiorno, me le prendono. De ne hodorjam be. Hát ne hador, hát ezek is így beszélnek. Jó, de hát én nem... Ha hodorsz, én nem értem meg, és én még annak a sükátnak le kell fordítani. Ember, itt vagy beleélitek magatokosan, amit egymás simogassuk, csak legyen a reálnének. Itt főleg akik itt előnülnek, itt a szemükből a könyv kikerül, mint a színházból. Kiásik minya. Ti filmet szoktatok-e nézni? Igen. És nem élitek belé magatok? Dehogy nem. Báli alusszak örök. Azért mondom. Titanicot láttatok-e? Ez a motor csónakos, az jó. Igen, mikor Jack belé van, hallod, de vízbe, de rékig van. Emlékszel, termpán ajtóra re van könyökővel. Igen. Hallod, én mély voltam takarok, most mégis íresztettem meg. Jó, hogy még nem fagytál a paplanyalat. Mondom neked, szerencse hallod, hogy a Film Pluszon néztem, és reklámot tettek be, mikor Jack Kálmár üt, hanem az ajtó megnyugodtan volt. Éljétek belé magatok. Nézzed a Netflixen, ott nincs reklám. Ne játék! Addig már nem lenne bajunk. Janci Kória önnének van. Ja, hát. Fél óras itt van, avval a tempóval. Na megint tudja ember, megint azért lát. De csináljak, jöjjek néha itt vagy úgy jöjj. Hát jöjj úgy, nem jöjj Még fájjál. csamcsogos, lát. Buongiorno, meg már megint hatalmak. Már megint nájövök, nem végzik egy órán belé. Megint úgy jön, no. Jól van, Áni, mit csináljak? Hagyjad jöjjön úgy, ahogy akar. Nem már három azért lát. Numele și prenumele. Amen. Ember, rendőr kell legyél, nem pap. Hova nyújtunk? Poftim? Da. Bună ziua. Cum adică? Nem Adika, Alika, Skorcsika. Cine conduce? PSD vagy PNL, nu știu, mă. Nu facem politică. Nu, cine a venit pentru examen? Eu, az examenat. Eu. Cine? Eu. Dumneavoastră? Nu dumneavoastră. Noastră. Dumneavoastră? Noastre. Nu voastre. Dumnealui? Lui. Dumneavoastră? Mondja da. Da. Mindenre mondja da. Da. Numele și prenumele. Da. Nem arra nem. Mondjad a nevedet, és a leankori nevedet. Simon Ali ember, ember. Ali. Eli? Nem Eli, Ali. Ali. Eli. Nem Eli. Ali. Păi asta zic Eli. Eli și mai cum? Nem Ali, no. Hát Hát Simon Ali, hát nem lehet, hogy ahányan vagyunk itt. Hát Simon Ali. Domnul Șimaneli? hülye, hé. Nu. Ali. Păi da, Eli este prenumele și care e numele de familie? Da. Eli și mai cum? Nu știu. Nu mai Ali. Eli și mai cum? Akkor Simon cum Ali. Hogy greu. Jó. Da, domnul și mai cum? Da. Da. Mult succes, Eugen Vasile, mă bucur. Szervusz, napoj szálltalcsi. Nem naposztál az Eugenio, az a másik. Az a kimérés, csak ki van tovatva az oldalon, hogy folyik az, jó? Deci dumnealui conduce, da? Și dumneavoastră cine sunteți? Mondjad, hogy a fétás vérem vagy ember. Fala. Zsumi. Ó, hülyeségeket kell neked lefordítani, mindjárt kifutok a sátornak. Pussa, ha jól esik. Na fiți atenți la mine, doamna! Domnul polițist, agent numărul 2. Nem érdekel. Eu sunt Fala. jumătate frate lui Ali. Ce sunteți? Jumătate frate. Fala. Jume. Cum adică jume? Nu, Ali Korcsi. Jumătate frate. Mondjad, az én tatam, nem a te tatad, ember. Tatăl meu nu este tatăl tău. Ki tata? Păi asta știu, dar ce treabă are tata?
Doi tata! Doi tata! Egy tata, itt egy Tata mea, nu tata, ta. tata. Tata. Ah, Mit ordít, jó, igaz. ta, ti, ta. Asta vroiați? Na honnan ismered apa, hogy Titinek hívják? Hát akkor ismer. No da. Titi tata, Ali tata, Géza tata, Gyufi tata. Két tata. Igen, megértettem most már. Și ei ce-au făcut că nu înțeleg? Mondja Dembe, drágos, nem út édesanyám, kicsit fent az emeleten. Azt hogy fordítom le? Fu, akkor. Nem, bum. Na fiți atenți la mine, doamna. Jól csak az emeleten, mondja is. Jó, minden részletesen nem kell elfordítani. Tatăl meu Da. a făcut sus, mama Ali. Pentru Fecinată, azt mondta. Ce-a făcut? A făcut sus. Unde a dus-o sus? Hát unde? Hát ott voltam én. Mondja ki a harmadikon lakunk fent. Kicsikám, az a kutyát nem érdekli. Vedd rá a széket a Stați că am lábára. început să înțeleg. Deci, dumneavoastră aveți un tată diferit de domnul și mai cum, da? Da. Am înțeles. Ambii bărbați au făcut dragoste cu o singură femeie, da? Și asta rezultă că dumneavoastră, voi doi, sunteți frați. Da. Da. Atât de... A fordítok én mindent. Semănați foarte mult, amândoi, Ah, da. ne, Da. Amândoi sunteți grași și proști. Da. Mit mondod? Suntem băieții. Azt mondja, prostik vagyunk. Te nem lát. Păi da, voi doi băieți. Nu prostim, hát az... Nu, numai el e un pic cam nebun. Da. Da. Da, mondja, da. Da. Și el, nu? Da. Da. Ne, amikor real mutat, akkor da, és mikor real mutat, nu. Te itt nem várj, da, nu. Dacă vártát, azt meg kell Akkor da. Deci amândoi atunci, nu? Da. Nu, összeszavazom, da? Most mondtad, mondjam, da, ember. Nem mondja, én mondom. Ce vom conduce în această zi? Mit vezetünk ma? Mit? Da. Nem kell most dalt mondani. Kombány. Ce la combine? Kombány. Păi ce la combine? Kombány ember. Hát Păi ce la combine? Hát mondjad, ott van egy asztal, vágja, és így forog, és így támad. Ünainte o masă staie. Ce taie? Ó, az agyadot, mit van? Hogy tudjam hülyeséget képzelni? Mondja, társai, töröbuza, hát. Jó, nem tudom, hogy mondjam. Se a török buzának, se az arpának. Mondja, 2 éve a Kauflandban ürrugódtak, egy palettáról kapkodtak le hamon. Taie hűltéve csél. Hârtie WC-ul? Ember. Te láttál le valahol kombajt, amely budipapírt van? Hát nem, de azt mondtad a gauzon, azt kapkodta. A lisztet, ember. Jó, És a liszt miből lesz? Buzából. tudom, Na, a buzát tudom. Taie rű. Úgy. Ce taie? Taie rű. Grâu! Akkor grű, hát most egy göbötű ide-oda ember. Hát. Rű, vagy meghúzom könnyékkel, ma még egyszer. Combină? Kombine. Komba. No, komba. Păi da, combină, păi asta e combina. Hát ha így hasonlít kombine, kombány, akkor mit kínlódtatsz minket? Nekem is most jutott eszembe a végig. Most megszólal magyarul, hát? Haideți să urcăm la volan. No, ülj be a volanhoz. Mondjad, hogy én az ablak felől kéne üljek, mert ha annyingeres vagyok, mind jöjj vissza. Ott vagy ember az ablak mellett. Bejátul lângă geamát vine înapoi mâncare. De unde? De unde din stomac? Unde? De ce? Ești, de arăta. Se simte rău. Nu, el trebuie să stea aici la volan. No, menj a volanhoz. Ülj be oda. Urcați aici. Deci vreau să vă prezint bordul, da? Interiorul. Azt mondja, a bordura arra nem menj fél. Jos acolo aveți 3 pedale. Jó furcsa, ilyen bicikli kettő.
vizsgázol akkor pedálos motorbicikliről. Avem frâna? Traduceți. Van a... Mi? Avem frâna? A frână, a fék. Látod, de tudom. Avem accelerația Azt nem tudom. De van. și ambreiajul. Și Ambreiaj. van egy ambalás. Bă, dar tu de ce ești aici? Ce căutați dumneavoastră aici? Păi el de examen, dumneavoastră ce faceți aici? Fordít nekem. Eu sunt congelator. Stingător. Stingător. N-am ember, az a tűzspiccoló, mit mondod, bolondságod? Sunteți pompier? Nu, ambulancier. Păi ce căutați aici? Eu spune ce spune tu. Ala domnul și mai cum? Da. Ah, Adjatok egy algókkal, mint többet nem olvasson. traducător? Nem segít rajta. Da, látod, de valami konduktor, mondtam. Punem centura și plecăm la drum, da? Azt mondja, hogy menj a centúrán, kerüljük ki a város. Hát ott a kombanja nem férek el a sok kocsi mellett. Ahol mondja ő, ott kell menni. A ha centúrán félsz, ott? Ott. Punem centura de siguranță, plecăm la drum, hai. Da. Nem fogok elférni. Hai, domnule, punem centura de siguranță și plecăm la drum. Siguranc. Hallod, de van-e biztosítás? Azt Hát kérdez. otthon van a biztosító. Hogy lehet eljönni, vizsgálni biztosítás nélkül? Hát így. Így. Hát akkor valamit csinálj. Édesanyja, ott fél, gondolom. Naponta hiányzik. Nem, ahogy hívottak én. Édesanyja. Băi, ce faci ăsta, mă? Vorbești la telefon la examen? Da. Alo. Băi, cu cine vorbește? Szia, édesanyja. Vorbește cu mama, stas din gură. Nem hallasz? A kőre állj fel, ott van, jár. Băi, fraiere, închide telefonul, băi. Ne beegtás, már nem a jók között vagy. Így beegtás. Ott van. Băi, Mondom, ne beegtás. Mondd meg még egyszer hozzá, amíg úgy megcsapom a talpa, kihassad a mikrofont, várjál. Nem neked, édesanyja, nem. oh, ce spune? Ai mâncat mikrofon? A gyalupadon. De ce? Na, poftă bună. A gyalupadon ott van a dosar. Tűzd el azt a papírt, mert az agent nem enged. Bă, dar cu cine vorbește? Vorbește cu mama. Pentru Ambe. ce? Pentru asigurare. Ce asigurare, domnule, o centură? Se pune de aici o centură, ce Tudjad, asigurare? Tudjad, no. Mondtam már fel a kőre, ott van, jár. Tedd le a telefon, már elvágatod magadot. Tedd le, mert valamit félreértettünk. Életem mindent itt. Az övet kell féltenni, nem. Hát a kombányban nincsen övő. Hát a kombányban nincsen öv. Hát akkor mondjátok, és nem kérem, kétsük. Jó, hogy nem vizsgálod te is vonatról. Még vagyunk könnyű volna elég hátra. Azon is elvágnak. Mi a vonat? Nem az olyan sapka marci, mint te. Deci, domnul șofer, vom face o conducere de 30 de minute în oraș. Mergem până la primul sens giratoriu, acolo facem stânga, ajungem până la semafor, așteptăm semnalul verde, după care înaintăm încă 1 kilometru, după care ieșim dreapta la colțul blocului, ne întoarcem, facem o întoarcere de 180 de grade, după care facem o parcare laterală. După parcarea laterală vom merge înainte 1 km și jumătate, după care ieșim la dreapta pe câmp. Să văd cum lucrați cu combina, da? Da, mit mondod? Hello. Mit mondod? Már egy órája mond. Az, hogy arasszad. Idegesíts fel, hát mondom, egy órája mond. Romanul annyi, magyarul annyi. Arasszad. Haideți, pornim motorul. Gyújtsad be a motrot. Vagy meg, vagy mit tudom én. Mehetünk? Mehetünk, ha bégyúl. Semnalizăm? Ember, nem hallott két hengert meg? Mit semnalizálsz? Doi cilindru merge încă ta. Unde? Unde? După fejedben. Oda kettő meg hajtsó többi. Ott nem menni. Semnalizăm stânga. Itt tér jobbra vagy balra, mindegy. Mergem la sensul giratoriu, facem dreapta, da? Körforgalomba előzhet szembe mindenki már megítem mellette. Mondom, kettősbe a szitkózom, nem. Aici ieșim pe câmp. Ieșim pe câmp aici, da? Ieșim pe câmp, haide! Kün, énekelj!
Énekelj! Ce faci asta, mă? Cântăm! Câmpă! Câmp cu P! Pe bătuvata! Piros lett a paradicsom, nem sárga. Pe câmp! Ieși pe câmp! Să văd cum îndrează. Pe câmp cântăm, asta e pe bătuvata! Nem tudom, hogy kell. Addig menjek körbe még itt a Küm! körben. Da, oly, jó, az a mázaütá, félreértettem. Vagy én? Mázaübá. Ott van Négon. Aici ușor, da? Itt gyorsabban. Mai ușor. Itt még gyorsabban. Băi, zi-mă mai ușor! Még gyorsabban, Ali, hát. Băi! Băi! Zi-mă mai ușor! Gyorsabban, Ali. Băi! Ali! Bă, zi-mă să oprească, băi! Ali! Mit megyünk a kombányol a pityókat röndön? Az itt már itt közelebb, ha még... Szök ki, hely! Să chi! Nem néztek? Na köszi! Eu sunt...